az elején, mikor a kezdeményezés elindult, akkor nem bátorkodtam elképzelni azt, hogy ez végül is ilyen sikeresen és ilyen sok ember segítségével és részvételével fog megvalósulni. Közös erővel pedig sikerült. Elkészült a hazai mezőgazdasági üzemtan tudományos megalapozójának, Hens Árpádnak a szobra. A Magyaróvári Akadémia idén ünnepli 195. évfordulóját. Ez a közel 200 év bővelkedett sikerekben és nehézségekben, fogalmazott ünnepi beszédében Schmidt Rezső dékán. A múlt az erőt ad számunkra ahhoz, hogy folytassuk ezt a munkát, folytassuk ezt a küzdelmet, és ehhez példaként szolgál számunkra a nagy elődöknek a tevékenysége, a nagy elődöknek a munkája, köztük Hens Árpádnak a munkája. A szoboravatáson Hens Árpád munkásságának ismertetése után egy idézet is elhangzott egy 1913-as gazdasági lapból, amely az egykori akadémia igazgatót halála után méltatta. Nem egy családi körnek, nem egy gazdasági akadémiának, hanem egy ország gazdatársadalmának gyászát jelenti a hír. Fájdalmas érzés kell a hír hallatára ezrek és ezrek szívében, kik szerencsések voltak ő világos, meggyőző, páratlan megfigyelő képességről tanúskodó, gyakorlati értéket és mély tudást eláruló előadásait hallgatni. Hens Árpád ma élő leszármazottai közül a korban legelől álló dédunoka, Újhelyi Sándor beszédében elmondta, ez a szobor is azt jelzi, hogy az utókor ma is főhajtással adózik a nagy elődök előtt. Boldog az a nemzet, település, intézmény, amelynek olyan tagjai voltak, akik messze előremutatóan tevékenykedtek, nem csak munkájukkal, hanem egész emberi magatartásukkal, utat és példát mutatva az utókornak. Nem különben boldog és büszke lehet az a közösség, amelynek olyan tagjai vannak, akik fáradhatatlanul és lehetőségeik szabta keretek között bármely módon is igyekeznek ezen elődök emlékét méltó módon megőrizni és megőriztetni. A méltató szavakat a szobor avatása követte, majd pedig mindenki elhelyezte az emlékezés virágait. Tisztelegve ezzel az egykori igazgató, az Akadémia Ifjúsági Szervezetének vezetője, a közgazdaságtan és erdészettan tanár Hens Árpád előtt.